Halló? Halló? Mit akarsz, te Szia, Gyula, vagy mondta, hogy egyszer hogy mi van veled. Na mi újság van, angyalom? Semmi, te nagy ökör, hagyd abba, már aludtam, te nagy Hát ki barom. tudta, hogy aludtál, ha ilyenkor gondolom, Rastiszt már nem aludtál. Na figyelj, de mondtam, hogy főhívnak. Hát tudod, mikor beszéltünk utána? Fél éve, bazd meg. A fasz kíváncsi Miért te annak nem örülsz, testületeket? De, testféle vagy te, ó, Na mi van, tökfej? Mit csináltál? Aludtál? Hülye tökfej, te, anyád, kutyád. Fájásba, jó? Jó van, tökfej, hónap főhívnak, jó, te kis húsók. Nem vagy forrófej üsködj, nem szabad forrófej üsködni. Na volt az a gyerekben a telefon? Volt részeg, volt, mint a disznóvörös. Részeg, kutya, volt részeg. Jó van, tökös. Figyelj ide, hallod? Hapsim. Hónap főhívlak, jó? Este. Ne hívjál már. Hallod, Jussi? Hapsim vagy. Fogd be a pofádat, te őkél. Vagy most. Vörös fogadom a testvérem, eszek jó vacsorát. A rosszabb, tegye meg a baladát. Puszi, hazafele felugrok, hogy azt megpuszilak. A padat. Jó van, szívem. Jó van, galabom, minden rendben, húsom? Na fájásba, jó? Na most mi van már? Jót szakad, jót szakad. Puszilak, Jussikát, csókolak testvérem. Bárki is.